Aztán már nem bírod el a kosarat. De. a másik hintán is van. Azon is van, a másikon. Ott a tütő előtt is van valami, nézd csak. Itt, nézd. Az még elfogyott. Ezt már sziklák megették. Nem volt. Ezt. Hogyha nyúl, megeszem majd. Elég után. Mód. Jó, ezzel fogom. Mindenit. Azt a mindenit. Elég vizet. Menj föl azért a nagy nyúlér is. Miért? Még hol van még? Figyi már lap meg. Az van. Az fenn van. Siess, mert ellopja a többi. Vigyázz, nehogy leessél, odafigyelj, hová mész. Mondta mama. Kettő is van. Lábod elé nézzé. Már mondtad? Már mondtad. Nem mondtam? Ott lemegyek. Dobd le! Vigi, nem szabad? Ne! Add nekem. Ott is van. Nyulocskát? Mi lesz vele? Le is csúszhat. Lecsúszhat. Itt is lesz. Most segíts neki, mert lefele nem tud jönni. Meg kell fordulni. Fordulj meg. Egy. Mivel lop? Elloptak cukrót? Ellopta. István, hogy itt vezette. Ki?